minden ami elektromosság már sugároz, minden. Tehát ezért van az, hogy kimész egy olyan környezetbe, ahol alig van elektros smog, és sokkal jobban érzed magad. Érted? Ezért van az, hogy például vidéken egészségesebbek az emberek. Tudod miért? Mert kisebb az elektroszmog terhelés. Tehát ott sokkal egészségesebbek az emberek, ahol kisebb az elektroszmog terhelés. Na most, akkor nézzük tovább ezt a kérdést. Tehát itt van az 5G. Az 5G-re azt mondják, hogy igazán veszélyes. Nem az 5G az igazán veszélyes, hanem az elektromos autó. Ugyanis beülsz egy elektromos autóba, és semmivel nem fogsz találkozni, csak elektroszmoggal. Érted? Ott konkrétan beleülsz az elektroszmogba. Úgy, hogy az akkumulátorok alattad vannak, bazi áram folyik körül mindenütt, érted? Akkor elektroszmogot gerjeszt, hogy semmihez nem hasonlítható, érted? Tehát olyan, mint hogyha bemennél egy olyan telepre dolgozni, ahol csak nagy feszültség vesz körül, érted? Az nem nagy feszültség, nem is a nagy feszültség a lényeg, egy laptop se nagy feszültség, aha, ez mégis kimutatja, oké? Pedig csak 20 volt az egész, és mégis kimutatja. Nem az a lényeg, hanem az, hogy áram folyik, érted? És az autónál, főleg az elektromos autónál, tudod mekkora áramok folynak? Az otthoni biztosítékaidat így csapnál lefele. Bármilyen erős az otthoni biztosítékod. Világos ez? Nincs otthon olyan biztosítékod, amit nem csapna le, amilyen áram folyik az elektromos autókba. Oké? Tehát, hát most gondolj bele, hát számolj, kis fizika, P=U/I, ki tudod számolni, ugye a teljesítmény egyenlő, nem a igen, a teljesítmény egyenlő, U az a feszültség szorozva az áramerősséggel. És akkor ebből ki tudod számolni, ugye úgy kell megcsinálni, hogy a P az fölül van, az U alatta, csinálsz egy háromszöget, tehát rajzolj egy háromszöget, fölülre beírod az U-t, alulra beírod fölülre beírod a P-t, bocsánat, fölülre a P-t, alá, balra az U, jobbra pedig az I. És akkor ebből ki tudod számolni, hogy az I az egyenlő P/U, az U az egyenlő P/I, és akkor így tanultuk meg az iskolába. És akkor ott van a szemed előtt, de van egy vonal, ugye az a perjel, a P és az U-I között van egy vonal. Tehát, és akkor ki tudod számolni az áramerősséget, mikor mondjuk van egy 80 kW-os motor, és mondjuk 48 volttal működik. És akkor szorozd meg, ugye, illetve ne szorozd meg, mert a P az a 48 000-t oszd el, nem a 48, 50 000-et oszd el 48-al, és akkor 1000 amper folyik. A biztosítékod otthon az max 30 valahány amperos. 1000 amper. Tudod mekkora kábelek? De azért az elektromos autó azért olyan nehéz, mert bazi kábelek mennek. És ezért kell ezüst kábeleket, ezért olyan drágák az elektromos autók, mert ezüst az jobb vezető. És nem kell olyan vastag kábel, mint mondjuk részvezetéknél. Kicsit otthon vagyok ebben a kérdésben, mert ugye a szakmám, alapszakmám az autó. Tehát lényeg az, hogy
hogy gondold végig, érted? Hát gondold végig, hogy mekkora elektroszmogba beül, ahol 1000 amper folyik. Érted? Tehát nem a feszültséggel van a gond, a nagy feszültségnél sem a feszültséggel van gond, hanem az áramerősséggel. Tehát hiába van mondjuk akár 1000 volt, ha ilyen 0,010 akárhány amper van, érted? Nem, megcsíp egy kicsit, ennyi. Érted? Tehát nem a feszültséggel van a probléma, az áramerősséggel. És beültetik az embereket, a tudatlanok beülnek 1000 amper áramfolyásba, érted? Elmebetegek. Nem akik beülnek, akik beültetik az embereket. Érted? A tudatlan embereket beültetik. De miért? Hát hogy dobja föl a talpát. Valaki sokat fog vele közlekedni. És akkor megy majd orvoshoz, hogy valami nem stimmel, és akkor megállapítják, megvizsgálják, itt rák, ott rák, amott rák, áttét. Mehet a temetőbe. Érted? Mert azért én arra kíváncsi lennék, hogyha mondjuk valaki már áttétes rákos, ahhoz hogy fogja visszafordítani. Mert még a sima nem áttétes rákot, a rossz indulatút is vissza lehet fordítani. De ahol már teljesen el van hatalmasodva a szervezeten az áttétes rák, arra én befizetek, hogy valaki visszafordítsa. Az már azt jelenti, hogy végstádiumos. Oké? Okay? Szóval lényeg az, hogy most képzeljétek el, és mennyire reklámozzák, hogy ülj be elektromos autóba? Vagy legyen mondjuk hibrid autót, az se sokkal jobb. Ott legfeljebb nem 1000 amper folyik, hanem csak mit tudom én 200. De az is bazisok, az se bírná otthon a biztosítékod. Érted? Tehát otthon itt neked szépen elfolyogat ilyen 3 kW-nál 16 ampert. Érted? Tehát ritka, hogy valamilyen fogyasztó 3 kW-nál több. Az ritka. Ha olyan, akkor azt megosszák. Oké? Okay? És hát most gondolj bele, ahhoz képest mekkora az a 200 amper, vagy az a 1000 amper. Érted? És elhitetik az emberekkel, az a fantasztikus, mert hát nem bocsát ki káros anyagot. Aha, és ahol megtermelik az áramot, az nem bocsájtott ki káros anyagot. Az nem. Az nem. Oké? Okay. A kocsiban lévő szűrőberendezés, ami szűri a kipufogó gázt, sokkal intenzívebb, mint bármilyen erőmű szűrőrendszere. Érted? Mert kicsibe könnyű megcsinálni a szűrést, mint abba a bazi nagyba. Hát ott képzeld el, mekkora szűrőt kell fölrakni a kéményre. Érted? Tehát sokkal hatékonyabb szűrés van az autókban, mint az erőműveken. És akkor megetítik az embereket a drága jó elektromos autókkal, de inkább drága, mint jó. Senkit nem akartam piszkálni vagy bántani, ezt mind az egészet azért mondtam el, hogy információd legyen, és hogy meg tudjalak menteni a jövő számára. Jó? És azért, mert szeretlek benneteket. Szeretlek.